Babits Mihály. Jónás imája. Hozzám már hűtlen lettek a szavak. Vagy én lettem, mint túlárat patak, oly tétova, céltalan, parttalan. S úgy hordom régi sok hiú szavam, mint a tévejgő ár az elszakadt sövényjelző karókat, gátakat. Ó, bár adna a gazda patakom sodrának medret, biztos útakon vinni tenger felé. Bár verseim csücskére tőle volna szabva rím, előre kész, s mely itt áll polcomon, szent bibliája lenne verstanom. Hogy ki, mint Jónás, reszt szolgálja, hajdan bujkálva, később, mint Jónás a halban, leszálltam a kinoknak eleven, süket és forró sötétjébe, nem három napra, de három hóra, három évre vagy évszázadra, megtaláljam, mielőtt egy még vakabb és örök cethal szájában végképp eltűnök a régi hangot. Szavaim hibátlan hadsorba állván, mint ősugja bátran szólhassak, s mint rossz gégémből telik, és ne fáradjak bele estelig, vagy míg az égi és ninivei hatalmak engedik, hogy beszéljek, s meg ne halljak.